Tavaly januárban, amikor a város lett a vár fenntartója, Csákvári Antal képviselő úgy gondolta, saját képviselői keretéből szeretne a várra költeni. 1,6 millió forintból megtörtént a gótikus püspöki palota folyosójának és az északi kapunak a megerősítése, javítása. Ebből a keretből támogatták a gárdonyi sír felújítását is. Nekem is, mint sok egrinek, a vár nagyon fontos. Szívügyemnek tekintem, és amikor tavaly februárban elfogadta a város költségvetését a képviselőtestület, azonnal arra gondoltam, hogy segíteni kell, és a képviselői keretem nagy részét szeretném a várra fordítani. Fontosnak tartja, hogy a körzetében lévő vár minél hamarabb megújulhasson. A Magyar Nemzeti Vagyonkezelő ZRT képviselője Lóci Béla arról beszélt, tavaly évelején állapodott meg az MNV és az EGRI önkormányzat, hogy elkezdik a veszélyelhárítást. Tavasszal már 11 millió forintból három épület kéményeit tették rendbe. Szeptembertől 6 helyen dolgoznak a várban, azt tervezik, október végére befejezik a munkát. Most 75 millió forintot fordítanak a várra. Szeptember elején megkezdtünk további 6 munkát, ami jellemzően falak helyreállítása, kifagyott, kipelgett kövek visszaépítése, boltívek visszaállítása, helyreállítása. A Vármúzeum utóbbi évtizedeinek legnagyobb önerős beruházása, így mutatták be a 4-es épület felújítását. Ez volt az az épület, amely tavasszal leégett. Most felújítják a homlokzatát, a tetőt, új nyilászárókat építenek be. Raktárhelyiségek, vizes blokkok kapnak itt helyet. Több mint 16 millióba kerül, várhatóan jövő év elejére készülnek el vele. Nekünk ez az épület létfontosságú, hiszen itt helyezzük el, itt találhatók azok a raktárak, műhelyek, a személyzet számára öltözők, szintén raktárak, amik ugye a múzeum napi működéséhez alapvetően szükségesek. Ezt az épületet jelenleg nem tudjuk más épülettel itt helyben kiváltani, ennek a felújítása elengedhetetlenné vált. Nagyon rossz állapotú, ez is közel érhet veszélyes. Megerősítik a földbástya külső falát, a nyugati várfalsétány egy szakaszát, a Varkocs kapu melletti falat, javítják a déli várfalsétány melvét falát, a Gergely bástya külső falát és déli támfalát, helyreállítják a délkeleti Füles bástya külső falát, folytatják tovább a turisztikai attrakció fejlesztést is.